Sziasztok gyerekek, Paul vagyok, és ebben a videóban egy ilyen kisebb kurva anyádi estem le. Egy ilyen kis random videót fogok készíteni ugye a Far Cry 3-ról, és el szeretném mondani, hogy miért nincs így mindig videó, plusz még kijön majd egy újabb játék, mert ugye most a Cségó megvan, csak nem tudom miért. A Frapsem nem szeretné ilyen laza, ilyen 30 vagy ilyen 60 FPS-sel venni, szóval elég gáz. Ezért majd a Rustot fogom megvenni, majd egy ilyen kis bemutató linket küldök a kommentbe. És hát ebben a részben arra gondoltam, hogy nyomunk egy ilyen kisebb, és elfoglalunk itt egy ilyen kis szarságot így a minimapon. Igaz, hogy nem ott vagyok, ahol kéne, rohadt messze, de ide akkor elmegyünk. Kinkes ervesen, de nem akarok gyalog menni. 600 métert. Ugye a játékban az a 600 méter, az mint élőben 68 kilométer. Fél óra, mire legyalogolom. Fasz. Csicska gecét. Ugyanúgy 600 métert el kell gyalogolnom, mert ez hülye. Remélem nincs itt ilyen az a szar, tudod, az a rohadt geci állat, troll állat. Jó, nem? Csak egy zöld, az most nem kell. Majd később kell ilyen kis szar HP vagy valami adagoló. Nem is kurva életbe. Rohadt messze van, baszki. Nektek meg ilyenkor kell ide jönni? Úgy jön még egy kocsi, basz meg. Majdnem észrevett. Rohadjál meg. A faszomat. Bemérem ilyen gecikkel. Befogad a pofád és nem nézel ide, te geci. Jó, mindegy, kezdhetünk. Headshot. Mondom, headshot. Te ilyen bátor, hogy ide futsz, bazd. Áj! Úristen, alig sebzett. Hú, ketten vannak még ott. Nem lősz meg. Nem lősz meg. Jó. Nincs ellenség, gecilál. De brutál. Jól van. Hello. Na, lóhat király. Igen. Igen. Szóval akkor nekik kell segítenem. Te jó ügyes vagy, bazd meg. Mi a faszért bántasz? És futniuk kell, bazd meg. De rohadék gecik, bazd meg. És még utána lőnek, bazd meg. Alig, bazd meg itt. Azt kell szerintem, utána lövök, bazd meg, egy RPG-t utánatok lövök, bazd meg. 3 embert belefutott a vízbe, belefutatott, tele volt ilyen, taposóbombával. Nagyon király. Na még. Folytatom. Azt hiszed, hogy nem védjük meg, te buzi. Nyádi vetted elő, te geci. Röhögé anyádat, te geci. Bántod itt a túlélőket, csicska? Velem gyere, akinek fegyvere is van, te buzi. Headshot. Próbálok headshotot adni, mert több XP-t ad. Nagyon király, de amúgy ez a piros szar, ami van, tudod ez? Rohadtúra szar. Bevakulok, és nem látok semmit, az. Kell egy kis loot. Megnézzük az AK-jukat milyen. Jó szar, nem gond. Ó, mindjárt megyek, várjatok. De miért cserélted el? De várjál, így azért egy kicsit bugos. Hol is van a komand? Belefutsz, és akkor visszacseréled. Mert tudod, hogy fölveszel egy AK-s fullos, vagy full ilyen tölténnyel, akkor ugyanannyi lesz a másikból is, a másik fegyverből. Anyad, ott a bomba, basz. Ott is egy, itt kellett futni. Csóró. Azt mondd már meg, dik szög, bazd meg. Az hogy? És nincs is HP-n, bazd meg. Az még élek. De vágod, bazd meg, nem látom, hogy hol van.
Geci béna vagyok. Érted, itt a fűbe van, figyeld meg, itt ugrok, bum. Mi van, csóró? Az még beszélnem kell vele? Várja. Kösz. Agent Willis Huntley asked me to extract you. He said you could help me find one of my friends. Tell me where Oliver is. No, I need to go to the village now. I'll tell you when we get there. Ja, amúgy érdekes. Itt öcsém észrevett ezt a nagy kis... Nem easter egg, hanem ilyen kis üzégecit. Nyugodj már le! Dick! Ki amúgy azt vette észre öcsém, hogy lett neki... kikötve a keze. Az anyád! Nem nyugszol, geci? Csicskaláda. Azért. A rongó. Milyen az a neve rongó? Milyen gázni, geci? Ez az utolsó golyóval eltalálom. Mondom, rohadt szar ez a fegyver. Nehogy meglőj már. Itt is tele van még ilyennel, bazd meg. De ez a rongó, bazd meg, mint a Terminátor. Nem hal meg. És ilyen csicska vagyok. Nem találom el. Jó, ez már engem nagyon zavar. Átcserém ákára. Kösz. Hol van ez a buzi? Na látod? Így megy belőle headshot. Mert én pro vagyok, bazd meg. De ugye ha közel akar valamelyik szaladni, akkor vagy AK, nem AK-ja, van valamiféle shotgunja van. Ez mi a faszom volt? De honnan menne észre? Buzi. Na, szaladgálsz még? Rohadjál éhen. Anyát se szerettek, geci. De jó idő van itt nálatok, basszátok meg. Nálunk lenne ilyen jó idő. Nem bannám meg. Gyere vissza! És nem bírom eltalálni, látod? Mi a faszom? Itt volt valaki, takedown-olni tudtam volna. Az már nem kell fel. Úgy érzem. Ki a geci akar itt valamit? Lenyugszol? Oh my god, igen. Mi a geci? Leszúrtam. De azért még megütött, jó. Semmi gond. Itt vannak a dörrök. Jó. Ha nem mondd már, hogy még arra is el kell menni, az még ő csak ott tart. Én már kinyírtam mindig a picsába. Azt akkor még visszamenjek, jó? Na. Mi sít? Mi? Neked mi sít? Mitől fosó? Nincs ott senki. Kinyírtam mindig a picsába. Könyörgöm. Lelőhetem? Akkor a küldi diffit, de leszarom. Gyertya. Mi a fasznak? Akkor semmi gond. Mi a bajod? Idáig jöttünk, nem mondd, hogy idáig jöttünk, te, mert hozzád vágok valamit. Most még van bomba is. Hello. De a bombát még nem jöttem rá. Ez ilyen játék. Most akkor... Puff be. Milyen te buzi. Ja, azt nem bírom fölrobbantani. Anyád! Most nem bírom eltalálni? Szaladj, te búzi! Te kopasz, geci! Töltöd meg a haverjaimat a játék elején, mi? És még te hagytál engem futni, mi? Rohadjál ilyen. Jó, csináljad már, jó? Mi a faszomat fosztogatsz, amúgy mi eljöttünk egy pár szőnyeg darabjára, kurva anyád. Mi a fasz futkározó? Nem mondd már, fejbe lőttem egy párszor. Nyugodj már le! Hát bazd meg! Csináld meg egyedül! Jó, de bazd meg! Ezek csak engem akarnak. Azt leüt, bazd meg!
rohadt éhen. És érted? Nyakba lőttem, azt kapott. És na, fejbe lőttem, azt akkor... Jönnek föl, bazd meg. Még várok embereket. Nekem erről jön? Arról is van egy följáró király. Na még téged várlak, te följössz? Fölmersz jönni? Fuck you are. Nyugodj le. Bazd meg. Nem szeretem, ha kiabálnak. De honnan jönnek ezek, bazd meg? De ott le is ülsz. Picsába. Ne, ide ne gyere. Fel ne gyere. Anyád faszát. Na, az hogy a faszomba? Itt volt a gyerek, azt én... Gyertek föl, bazd meg. Gyertek. Most már AIM VH Speed. Csében már meghaltál volna. Rohagy éhen. Ez meg itt jön. Aha. Ilyen ügyes. Gránátot dobálsz így. Bazd meg, dögölj már meg. Hú, bazd meg. Ilyen nincs. Mondd, hogy kész vagy. Nem tudom, mi a faszomat keresel ennyi ideig. Igen, tényleg? Ezt a lapot kerested eddig, bazd meg? Nyelesz. Igen, tényleg? Ezt a lapot kerested eddig, bazd meg? Nyelesz szúrlak. Hát köszönöm, hogy tudjátok. Megnéztétek, tetszett, like. Ha akartok még velem ilyesmit átélni, hát igaz átélni, hát nagyon izgalmas volt tényleg. Akartok még ilyen többet? És ha akartok támogatni, iratkozzatok fel a csatornámra. Köszönöm, hogy megnéztétek. Sziasztok!